Akkor külön mennek, ugye? Megírogják. Megírogjuk a fejbetet.
Köztei Magdó Gabriella egy hetedikes búcsúzik. Isten hozzátok, barátok, félbarátok és ismerősök, arcotokon elidőzik még a szemem, mint májusi esőcsepp a levél bereken, mielőtt feltámad a szél. És tudom, hogy mindegyikőtök mást remél, mást vár az eljövő időtől, s tám féltek is ez idegen zenétől, melyet játszani fogtok majd az új búrokon. De még körülöttetek van a sok rokon, ismerős és barát, akik szurkolva várják az új idők dalát, és most, mikor látjuk a búcsúcsokrokat kezetekben, szomorúság húz bennünk, s ez csillan a szemünkben, mert tudjuk, hogy számotokra most jön a feladat, embernek lenni, s kell ehhez a napi akarat. És most tétovázom még kicsit, de elárulom nektek lelkem titkait, hogy büszke vagyok, mert jövőre mi leszünk majd a nagyok, akik hírnevet, rangot, visszhangot hozunk majd az iskolába. Ránk ezek a harcok várnak. Szurkoljatok nekünk, ahogy mi is nektek, és jövőre, majd 8-osként állunk, ez ünnepi sereghez. Esőt felszárítani úgy sem tudod, a szelet megfordítani úgy sem tudod, ujjaid közül a kor úgy száll, mint szürke por, és a perc hordja el. Azért vannak a jó barátok, hogy a rég elvesztett álmod visszahozzák néked majd egy szép napon. Azért vannak a jó barátok, hogy az eltűnt boldogságot visszaidézzék egy fázós alkonyon. Az álmot meg nem álmodni úgy sem tudod, az érzést elhallgattatni úgy sem tudod, ujjaid közt akkor úgy száll, mint szürke por, és a perc hordja el. Azért vannak a jó barátok, hogy a rég elvesztett álmot visszahozzák néked majd egy szép napon. Azért vannak a jó barátok,
hihetetlen, már van. Jó iskolám volt. Eltelt 8 év, itt most vége. Új helyszín lép a helyére. De arra, amit itt tanultam, én éghetek rá biztosan. Tarisz Jánosnál tele, bátran ez aztán az útra való. Előkapni megjöttem. Alapjaim már megvannak, s jöhetek rá majd. És amint kész lesz az épület, megköszönni, visszajövök. Addig is megígértem, iskolámat nem felejtem. Köszönöm a sok türelmet, bíztatást és szilárd hitet. Megmondom.
kis technikai előkészületek után szeretettel köszöntök minden kedves megjelentet, aki jelenlétében megtisztelte iskolánk, a Nagy Gyula Testnevelés és Tagozatos Általános Iskola és Alapfokú Művészetoktatási Intézmény 2009-2010-es tanévének ballagási ünnepségét. Szeretettel köszöntöm ballagó 8-os tanulóinkat, kedves szüleiket, polgármester urat, nevelőtársaimat és minden kedves vendégünket. Minden iskola életében kiemelkedő esemény, amikor útjára bocsátja végzős diákjait. Az iskola és a tanulók életében eltelt 8 év ölt testet. Az elsős kisdiákból fizikai értelemben is, de szellemileg és lelkileg is nagyobb feladatokat képes, felkészült végzősöknek kell elbúcsúzni az iskolából. Az összefogás 8 éven keresztül nevelői, szülői, tanulói részéről egy közös cél érdekében történt. Hogy nektek a neveltségi és kulturális szintetek, a munkához való hozzáállásatok, az életre való felkészítésetek milyen eredményes volt, az nem sokára, néhány hónap múlva eldől. Mindenkinek, aki ebben a folyamatban részt vett, el kell vállalnia a részét a lelki sikerek örömeiből és a kudarcokból is. Mert ilyen az élet. Tapasztalatot csak tetteink után nyerhetünk, előtte nem. De aki okos és előrelátó, az tanul a saját hibájából. Aki sikeres volt, az pedig megkettőzött erővel haladjon tovább az úton. Kedves 8-osok, biztos vagyok benne, hogy emlékeztek első osztályos tanévekből ünnepségetekre, az első napokra az iskolában, az első pillanatokra az iskolapadban, amikor kicsit izgulva, érdeklődve vártátok, hogy milyen is az az iskola. Rövid időnek tűnik, ha így visszatekintünk, ez a 8 év, de megélni az egyes tanítási órákat, a dolgozatírásokat, a feleltetést, a vizsgázásokat, bizony sokszor hosszúnak tűnik. Én azért remélem, hogy volt olyan óra, foglalkozás, rendezvény, esemény, amire szívesen emlékeztek, ami tetszett, ami nem csak kötelező, de érdekes is volt számotokra. Peregnek a képek, ha így visszagondolunk, de a jó dolgoknál megállni, azokat újraélni nem lehet, és nem is kell. Előre kell tekinteni, hiszen nagyon sok szép dolog vár még rátok. Most elbúcsúzunk az iskolától, és az iskola is tőletek. Néhány hét, hónap múlva azt mondjátok majd, hogy ide jártam iskolába. Azt hiszem, hogy ez a múlt idő egy kicsit furcsán tűnik most. Nektek ez az első igazi búcsútok az életben, de a jövő ígéretét rejti magában. Azt hiszem, hogy mindent megtanultatok, amit meg lehetett, és aki akarta, azt sikerült felkészíteni arra, ami majd rátok vár, amire szükségetek lesz. Persze ehhez ti is kellettetek. Nem sokára a következő iskolafokozaton majd eldől, hogy az elvégzett munka milyen értékű is igazán. Úgy gondolom, hogy nem lesz könnyű, de ez így a jó. Az eredményértékét, a ráfordított munka mértéke, nehézsége adja meg. Most búcsúzom a 8. A-osztálytól, a 20 idejáró tanulóktól, 8 lány és 12 fiú alkotta az osztályt. Engedjétek meg, hogy nevelőtársaim nevében személyesen elbúcsúzzam tőletek. Búcsúzom a Károly Róbert Kereskedelmi és Vendéglátási